És ma pár kérdésre fogok válaszolni, és ez egy kérdésválaszolás videó. Az első kérdés az, hogy szeretem a nőzni. Persze, hogy szeretem. Cornelius Szíveg írtam, szeretsz engem? Ha igen, mennyire? Persze, hogy szeretlek, és nagyon. A harmadik kérdés, végeztél már azzal, nyírt ki a naplót könyvbe? Hát, mivel még csak csütörtökön kaptam meg, és nem volt rá idő, ezért nem. A negyedik kérdés az, hogy szeretnék-e lovat? Hát, igen, szeretnék egy fehéret, és ötödik kérdés, ha igen, mi lenne a neve? Molly. Sziasztok, én voltam, és a szünetben még várható tőlem videó. Szóval, sziasztok!